Több romantikát hiányló lamenta, avagy ironikus makáma, moralizáló, tanító célzattal mindenki hasznára. Fúj a szél, és az ember hagyja, hadd fújja ki a kezéből az ernyőt, akkor az ember bolond egészen, vagy szerelmes, ami szinte ugyanaz, netán részeg, vagy mindegyik össze-vissza. Olyan mindegy, ha az ember érez valamit, ha kapaszkodni tud belé, ha nem engedi el, fújhat akár, hogy a szél a kezéből csak kitépni lehet más kezét, hangtatáskát, esernyőt. Ahogy tegnap este caplattam a Honvéd utcán felfelé, csöndesen és váratlanul, belülről elöntött valami meleg. Felfűtötte a szívem, és csak fogtam az ernyőt, ahelyett, hogy morzsoltam volna a kezed. Tegnap éjjel eső verte a fákat, az ember szomorú lesz, mert hogy a nyírkos ősz a hideg széllel, ráadásul sapkát sem hozott, s fázó füllel az ember szomorú lesz végül, főleg ha magáról úgy beszél, hogy az ember. Milyen egyszerű szerelmet vallani valakinek, aki távoli. Úgy rögtön kedvesebb, múzsai belnő, nem zsémbel például a kokáért. Nem tesz kínos megjegyzést az ember pocakjára, kopaszfoltjára. Nem várja el, hogy mosogasson este, szaladjon boltba, cseréljen pelenkát, s hazafelé, anyámékhoz ugorj be kérlek, ja és hozd el a tortát, básd be a recepteket, ne feledd a virágföldet, a levesbe a répát. Beszéljek olyasmiről, amiket hallani szeretne, mert együtt letöltendő éveink még számosak, és ha így panaszkodom, akkor mindent kiolvas, csak iróniát nem. Komolyan viccelsz, édesem? Írjak arról, hogy ő fogja a kezem, amikor írom a versem. Meghódítani nem kell már. Ó, mi véletem én, szép tenni tudó, szűzi ormok vándora, hová tűnt régi dicsőségem, ki egykor, mint egy adi, naponta váltott kis csukát, és a bolond petőfiség sem ütötte fel a fejét? Ki féltékenyen hajtál egy Júlia hókebelére lantozási gondtól elnehezült dicső fejét, s versében már szeptember végén zsarolja frissít vesét. Mi lesz majd, ha özvegyi fát lát leveti? Én feljövök érte a síri világból az ég közepén, és oda leviszem azt. Olyan így vallani, mint ajándékot adni másnak, vagy mikor szeretkezés közben másnak a nevét mondtad ki, vagy mint mikor először vendégül látod a legény lakásban, s kabátját, ruháját jasra képed, s hanyagul oda veted a fogasra, de valami megvillan, s leesik onnan. Az ember ösztönös lény oda néz. Harisnyatartó, vörös. A harisnyatartó a fogason lógott. S mivel sem ő, sem te nem hordasz ilyen ékes, habit ruhadarabot, akkor ebből már nem jöhetsz jól, mentegetőzni fölösleges, s hiába szökken a szádból a szóvirág szárba, olyan ez, mint behúzott fékkel gázra lépni a kanyarban, s csikorogni. Kitörni ebből már nem lehet. Azt se tudom, miként, minek nevezzelek. Petőfi túl romantikus. Kosztolányi előtte a névkezdőbetű játékát, s meg annyi rímet hárfát, s annak is az árnyékát. Azt mégsem rímeltethetem össze, amit érzek, hogy csajom, bajom, galambom, tarackom, drága kis tubicám, néha már unlakám, életem egyetlen párja, lelkemben mérgezett málna. Mert rákezdesz egy válaszáriára, hogy még csak el se vettél, annyira sem becsülsz engem. Igen, igen, mondom, összeálltunk, mint a mocsári rova. Mégis szültél nekem két aranyszőrű csikót, kancám. Énekeljek arról, mikor elindultam, életem nagyra becsült párja, miként bókolt mini ruhában, a tárra nyitott ajtóból, miként hívogatott áruló combja, miként ondott elém mellének íves dombja, miként suttogta alél a fülembe. Évízeim, húsz drága, óvjanak a tavi rózsák, óvja léted a tó felől illanó fára. A tavakot nem engedlek el enélkül pár éjszakára. De mindenki tudná, hogy ez csak duma. Két gyerek után még csak csok se jár, csak egy odavetett puszi,
meg a sínes haza nyúszi.